Királyhelmec a Bodrog köz egyik legjelentősebb települése. Történelme során több fénykort és pusztulást is megélt. Régi okiratokban először 1214-ben találunk feljegyzést róla, de területéről már az újkőkorból, a vaskorból és a római korból is kerültek elő régészeti leletek. A 12.-13. században fokozatosan fejlődő településként jegyzik. Azt, hogy városként funkcionált, azt úgy körülbelül a 15. század, 1400-as évekre datálják, és a jelenlegi formájában, tehát hogy egy 7000-es kisváros, ez nyilvánvalóan csak egészen a legújabb kori történelemhez köthető. Maga a város is, és a vár is a Berényi Péter koronaőrnek a tulajdonába került, és azt is tudjuk, hogy főleg még a kezdetekkor, tehát 12., 13., 14. században szorosan összefügg Királyhelmecnek a kapcsolata, illetve a történelme a premontrei leleszi prépossággal. Később aztán önálló mezővárosként működött, ebből aztán perek is voltak a különböző korokban. Mind a nemesi családok, bizonyos nemesi családok, mind pedig a préposság jogot formált a városra, de aztán később már ez volt a jellemző, hogy egy település, amely önálló vásártartási joggal, illetve ítélkezési joggal is rendelkezett. A folyamatos fejlődésnek azonban a trianoni békeszerződés vetett véget, amikor a város egy államalakulat peremére került. Aranykornak tekinthető az a 19. század második fele, illetve a 20. századnak a első 2, illetve 3 évtizede. Igazából egy polgárosodó, fejlődő város volt, Királyhelmec, és igazi központi szerepet játszott egészen a trianoni döntésig. Számos épített és kulturális örökség jelzi ma is, hogy mindezek mellett a város mindig is törekedett arra, hogy a régióban a központi szerepét visszanyerje, vagy legalábbis fontos része maradjon a Bodrog köznek. A háttérben bizonyára látszik a római katolikus templom, van református templomunk is, sőt zsinagógánk is, ugyancsak megvan a már említett Majlát által alapított tiszaszabályozási vállalatnak a székháza, az által alapított közkórház is megvan. Kiemelkedő értéke a városnak a Lórántfi kastély, történelmi értékekben gazdag. Mindezek mellett neves szülötteiről sem felejtkezett el a város, hiszen a főtéren külön emlékfal őrzi nevüket, amelyet egy könnyed sétával bárki megismerhet. Helmeci Mihály még nevében is utal szülővárosára. A Királyhelmecet körülvevő tájban az egyik oldalon a Kárpátok lenyűgöző, szinte égig érő csúcsai kápráztatják el a látogatót, még a másik oldalon újjáéled a történelem. A Bodrog köz egyik rég elrejtett történelmi kincse kerül ugyanis most a felszínre. A Csonkavárként ismert épület kulturális örökségként fokozatosan árulja el titkait. 3 éve kezdődött el az a feltárás, melynek köszönhetően ma már egyre több részlet ismert a feltehetően a Pálóczy család által építtetett, egykori erődített udvarházból. Aminek nagyon örülünk, hogy magának a palotaépületnek az alaprajzát sikerült már eddig feltárni, tehát egy 25x18 méteres alapterületű épületről beszélünk. A meglévő 3 történelmi helyiséghez további 3 termet találtunk, ennek a feltárása és tisztítása a mai napokban is zajlik. Ezt az épületet tudjuk, hogy 1556 környékén bontották le, és utána már semmilyen építkezés nem történt. És ez egy nagyon fontos dolog olyan szempontból, hogy nem voltak a történelmi rétegek megbolygatva. Így a 21. századi technológiával egy igazi középkori területet tárhatunk fel. Az utókor számára a legjobb állapotban az a 3 osztatú pince maradt meg, mely impozáns, több mint 5 méteres belmagasságával jelzi az épület valószínűsíthető teljes magasságát is. Sikerült megállapítani magának az épületnek az építkezési fázisait, 3 nagyobb építkezési fázisról beszélünk. Rengeteg cserépmaradványt, cserépkályhamaradványt sikerült feltárni, tehát igazán látni, hogy egy gazdag élet zajlott itt, és sokszori átépítés is történt ezáltal. Pontosan, hogy mikor volt építve, azt nem tudjuk, azt biztosan tudjuk, hogy 1414 után a Pálóczy család engedélyt kapott arra, hogy bármely birtokukon a Magyar Királyság területén belül
várat, várkastélyt, esetleg erődöt építhessenek, úgyhogy a Csonkavár építési időszakát is erre az időszakra tesszük, tehát az 1414-es év után. A feltárások nyomán sikerült helyreállítani az egyik, többségében éppen maradt falrészt is. Hát eredetileg egy nagyon pici ásatási szelvénnyel számoltunk, amelynek az volt a célja, hogy meghatározza, hogy maga a pince miért is ázik be. Mi egy kiemelkedett magaslaton vagyunk Királyhelmetsz felett, és valahogy nem állt össze a kép, hogy miért is ázik be a pince, tehát úgy gondoltuk, hogy ez a víz innen hamar lefoly. Ezáltal volt elindítva a régészeti feltárás, hogy ezt a problémát orvosoljuk. Ekkor jöttünk rá, hogy sokkal több maradt meg a Csonkavár épületéből, mint gondoltuk, nem csak a pince, de a hiányzó emeleti épületrésznek is a falai megmaradtak, és ezek úgy viselkedtek, mint egy medence. Tehát maga az épületen belül tartották ezek a nem látható falak a nedvességet. Minél tovább haladtunk az ásatásba, annál világosabbá vált, hogy kicsi megoldás nincs. Tehát muszáj leszünk az egész épületet feltárni, és egy nagyobb volumenű megoldást találni rá, hogy maguk a történelmi helytermek is megmaradjanak, és maga a Csonkavárnak az értéke is megőrizhető legyen a jövő generációk számára. A jelenlegi feltételezések alapján kétszintes volt az erődítmény. A tervek szerint további 3 évet vesz majd igénybe a teljes terület feltárása, ezt követően kezdődhet meg a részleges helyreállítás, állagmegóvás. A cél az, hogy a látogatók is megismerhessék majd Királyhelmetsz ezen értékét is. Történelmű belváros, fesztiválok, szórakoztató rendezvények, gazdag történelmi múlt és egyedülálló természeti környezet. Ez jellemzi Zemplén fővárosát, amely a történelmi borvidék, Tokaj hegyalja legnagyobb települése. Bár elsősorban a trianoni békedöntés nyomán elvesztette területének és lakosságának jelentős részét, ma újra a térség meghatározó közigazgatási és kulturális központja. A városi rangját 755 éve elnyerő település magán hordozza a történelem nyomait, épített és kulturális örökségét tekintve egyaránt. Már Petőfi Sándor, a közismerten Alföld fanatikus Petőfi Sándor is megemlékezett, aki hasonlíthatatlan szépségű sátorhegyeknek írta le azt a hegycsoportot, ami a várost félig meddig körülöleli, hogy a hegyek és az Alföld találkozásánál fekszik ez a történelmi kisváros. A főtér a felső magyarországi kisvárosok főteréhez hasonlóan egy orsó alakú főtér, aminek a közepén állt a város plébánia temploma, most is ott áll, de a mai formájában látható többször átépített épület alapvetően egy barokk templom. Ennek a helyén állt egy középkori plébánia templom, aminek az elbontásával építették föl a későbbi templomokat. És ez a belvárosi rész, a főutca pedig alapvetően a dualizmus korában nyerte el ma látható képét. Ez volt az az időszak a város életében, ahol igazán virágzásnak és fejlődésnek indult a település. Jelentős iparos kereskedő réteg volt ebben a városban, akik aztán nagyon szép házakat, épületeket építettek, és természetesen Zemplén vármegye székvárosaként funkcionált Sátoraljóújhely egészen a II. Világháborút követő évekig, miután a megye történelmi Zemplén vármegye felbomlott, és most már Borsod-Abaúj-Zemplén megyének nevezik. Kossuth Lajos, Kazinczy Ferenc, Gróf Andrássy Gyula, Treffort Ágoston csak néhány név, akik Sátoraljaújhely történelmét gazdagították, de a magyar Kálvária, a piarista templom, a bortemplom, a történelmi ungvári pincesor is csak néhány azon épített örökségünk közül, amelyek a város hangulatos jellegét megadják. Nagyon hosszasan lehetne sorolni mindazt az értéket, ami Sátoraljaújhelyben akár az épített örökségek, akár a szellemi kulturális értékek terén számba vehető. Igazából csak néhány ízelítőt lehet ebből kiemelni az egyházi építészeti emlékeken túl, talán azokat a polgári épületeket, házakat, amik körülölelik a történelmi városmagot. Nagyon érdekes a dohánygyár épülete, ami az 1900-as évek elején épült föl, a vármegyei kórházként működő, ma is főbb vonalaiban eredetiben látható Erzsébet kórház, a börtön épülete, a törvényszéki palota, és hát egészen a vármegyei közigazgatás ma még megtalálható különböző épületei mind-mind egy letűnt kornak a tulajdonképpeni vízfényét tükrözik, de szerencsére, és ezt örömmel mondhatom, ezek a régi épületek sorra újulnak itt meg a mostani belváros területén, és ez a patinás kisvárosi hangulat, ami jellemezte a dualizmus korban Sátoraljaújhelyet, ezt egyre több helyen újra előbukkan. Sátoraljaújhely páratlan természeti környezetben fekszik.
Idegenforgalmának vonzerejéhez hozzájárul az ország leghosszabb libegője, a lélegzetelállító boppálya, a Dongó nevű kabinos libegő a két hegy közti átcsúszást kínáló kötélpályával, az erdei turistaútvonala, a Sátoraljaújhelyi vár régészeti feltárása, vagy éppen a Magyar Nyelv Múzeuma és a Kazinczy Ferenc Múzeum. A több mint 800 éves Sárospatak a Bodrog folyó partján fekszik, számos épített és szellemi, kulturális értékkel rendelkezik ma is, amelyeket olyan neves családoknak köszönhet, mint például a Rákócziak, a Pálócziak vagy a Lórántfiak. Az itt megtelepülő szerzetes rendek, a reformátusok és a katolikus egyház is jelentős nyomokat hagyott a település életében. A történeti kutatások szerint a hely már ősidők óta lakott volt, első említése a honfoglalás korából származik. Ezt követően 1201-ben már városi kiváltságokat, Zsigmond királytól szabad királyi városi rangot, Mátyás királytól pedig vásártartási jogot kapott. Nem véletlenül, hiszen fontos állomása volt a Tokaj hegyalján átvezető kereskedelmi útvonalnak. A középkori magja, a szíve itt, ezen a területen alakul ki, mégpedig a 3-as egységet a rotunda, a királyi kápolna, a szomszédságában megépült királyi udvarház és a itt kialakult piachely alkotja. Patak egy egyutcás település kell elképzelnünk, ennek északi részén tehát a ferencesek, déli kapujánál pedig a domonkosok alkotják a város kiterjedését. A város központja pedig a bodrogi átkelőhely, a királyi udvarház, a bodrogi átkelőhely védelmét is szolgálta, ami azért volt fontos, mert különböző természeti adottságú, energiájú területek, földrajzi terület találkozik. Egyrészt a Tokaji Eperjesi hegység, másrészt az Alföld, és ez egy pezsgő kereskedelmet is biztosított. Ennek köszönhette tehát a város a fejlődését. A történelem jelentősebb mozzanatai mindig érintették a várost. Az oktatás területén meghatározó a református kollégium, és Comenius is jelentős nyomokat hagyott. Perényi Péter egykori koronaőr a mohácsi vész után megépítette Sárospatak legjelentősebb történelmi jelképét, a várkastélyt és a hozzá tartozó erődvonalat. A legnagyobb építő és a városnak a fénykorát is ez az időszak mutatja a Rákóczi család birtoklása, akik 1616-tól 1711-ig voltak Patak urai, egészen a Rákóczi szabadságharc bukásáig. Minden országos történelmi politikai eseménynek a színhelye is volt ez a terület, tehát épp úgy a hegyaljai felkelés, de azt megelőzően a veselényi összeesküvési patak, vagy az utolsó kurucországgyűlés színhelye is itt zajlott. A tokaji bortermő vidéken fekvő város 1871-ig volt mezőváros, majd nagyközséggé alakult. A 20. század elejétől 1956-ig járási székhelyként működött, majd több környező település hozzácsatolása után 1968-ban várossá nyilvánították. Bár a 19. század második felében elveszíti városias jellegét, mégis a 1968-ban éppen így a lakosság gyarapításával városi rangját visszanyeri. A határ mellé szorult település a második világháború után méltatlanul nem fejlődik, de az újkor, ez a 68 utáni időszak meghozza a fejlődését. Építészetben is elég, hogyha csak Makovec Imrére emlékezünk, és az ő általa épített remek művekre, művelődésházára, repozitóriumra vagy az Árpád vezér gimnáziumra, amelyek mind már a városnak a kiterjedését és a falusias jellegnek a megszűnését is hozzák. A Bodrog folyó, a Megyerhegyi tengerszem pedig páratlan természeti élményt kínál az ide látogatók számára.